Sziasztok! A mostani videó ugyanúgy oknyomozós lesz, mégpedig a témája, mi lenne, hogyha kiderülne, hogy minden ember esetében a legfontosabb előre látható események nem jóslásból, nem hitből, hanem egy viselkedési mintázatból meghatározható lenne. Mi lenne, ha a te életedben is előre megmondható az, hogy mely életszakaszban, mely időintervallumokban kell bekövetkeznie életeseménynek, amely a karma szerint, vagy vallás szerint, ha rosszul cselekedtél, hogyha a szociális kapcsolataidat nem jól működtetted, akkor negatívan fog érvényesülni, vagy úgy fog érvényesülni, hogy önző jelleggel csak saját magadnak adsz előnyöket a környezetből, ugye, vagy a környezeti kapcsolódásai tekintetében. Ezek negatív aspektusban tudnak megmutatkozni, így konkrétan vissza fog ütni a karma. Ez egy hitbeli, vallásbeli történet, vannak kultúrák, ahol erre kifejezetten figyelnek, és vannak kultúrák, ahol ezt nem figyelik, és az önazonosság, illetve a személy önképe az, ami előtérbe kerül. Tehát, hogyha valaki elmegy egy ázsiai országba, és ott próbál ugye élni, látjuk azt, hogy sokkal érzelmileg biztonságosabb teret nyújtanak, mint a mi társadalmunk, ahol konkrétan az érzelmi bántalmazás, a nácizmus fénykorát élheti ugye ebben a társadalomban. Persze tudom, hogy nem illik ugye ezt pszichológiailag így kihangsúlyozni, de a lényeg az, hogy az önzés nagyon erőteljes, és az emberek abszolút nem foglalkoznak egymással, míg ugye viszonyítva még egy másik társadalomhoz, ahol viszont valóban megvannak a családi kapcsolatok, és valóban csoportos, társas együttműködések vannak, és az oktatás tekintetében is társadalmilag arra figyelnek az emberek, hogy csoportosan tanuljanak meg az emberek együttműködni, és ez legyen a fő cél, ne pedig az, hogy valaki kiugró jelleggel, ugye oktatási rendszerben is akkor tudjon érvényesülni, hogyha le tudja nyomni a többi embert tudásában, erőforrásai tekintetében, illetve bármiben, amiben ki tud tűnni tömegből és a társadalomból. Karma alapú társadalmi logika, szociális szabályzó rendszer, ami a mi esetünkben ugye nincs meg, és eléggé lehet ugye erre hivatkozni, hogy az európai rendszerben nincsen társadalmilag olyan szociális háló, vagy szociális visszatartó erő, amit az emberek ugye megtennének. Tehát, hogy ami itt nálunk az európai társadalomban van, az egyébként borzalmas, hogyha a szociális hálórendszert vizsgáljuk. És ez egy nagyon fontos dolog, mert ha jót teszel, a közösség visszaadja, ha rosszat teszel, a közösség kizár. Ez stabilitást ad. Itt az európai társadalomban nincsen. Tehát nincsen olyan, hogy ha te rosszat teszel, vagy önzően teszel, akkor a társadalom azt negatívan adná vissza. Sőt, igazából a mi társadalmunk támogatja azt, hogyha valaki társadalmilag önzően viselkedik. És mi ebből ugye a probléma? A családi és érzelmi kapcsolatok elsődlegessége ugye nincsen meg az európai társadalomban. Konfliktusokat nem konfrontációval, hanem harmónia megőrzésével teszik meg. Most gondold el, hogyha az európai társadalomban úgy tartanák fent a családi egységeket, hogyha valaki ki akar lépni ugye a családból, vagy hűtlen lesz, vagy bármi szempontjából történik, tehát az egyik oldal feléről történik meg az egyoldalú kilépés, akkor azt büntetnék, és konkrétan ezt a felet köteleznék arra, hogy a családban maradjon, és igenis változzon szociális jelleggel, és igenis dolgozza fel az érzelmi sérüléseit, illetve az érzelmi problémákat, ami miatt nem tudott ugye megfelelően kapcsolódni abba a családi egységbe, és nem tud abban a családi egységben egységet alkotni, és a részévé válni, illetve energiát rakni a folyamatokba. Mekkora felháborodás lenne, de tényleg mekkora felháborodás lenne, hogyha erre köteleznék az embereket? Hát, ugye, te is tudod, pedig ez lenne a normális, és ott az ázsiai kultúrákban ezt nem is kell szabályozni, hanem pontosan tudják azt, hogy ha kilép, hogyha bántalmazó jelleggel, ha önző jelleggel nyilvánul meg egy helyzetben, akkor az bizony visszaüthet rá. A mi társadalmunkban nem üt vissza rá, sőt, sajnos pártolja a társadalom, a jogrendszer és minden. Úgyhogy ez tényleg nagyon nagy probléma, és érdemes ezzel is foglalkozni. Hisznek abban, hogy ha jót tesznek, akkor ez a jó vissza is fog érkezni, míg itt az európai jelleggel nincsen tudományos jelleg. De itt jön a csavar.
Mi van akkor, hogyha tudományos jelleggel is bizonyítható az, hogy a vallás az működik, és valóban, ha valaki nem teszi meg, ha valaki érzelmileg és szociálisan önzően viselkedik, akkor konkrétan vissza fog ütni rá, és nem fogja tudni kialakítani azokat az érzelmi állapotokat, amelyben érzelmileg egyensúlyba fog kerülni, és ezáltal mentálisan sérül, mentálisan egyensúlyoznia kell, és nem fogja tudni megélni azokat az életszakaszokat vagy viselkedési mintákat, amelyre szüksége van azért, hogy fejlődni tudjon, és valóban önmagával és a környezettel egyensúlyba tudjon kerülni, és ezáltal az érzelmi kapcsolatai valóban érzelmi biztonsági hálót tudjanak kiépíteni, és valóban azokat a mintákat, illetve életeseményeket élje meg, amelyre szüksége van. És erre jönnek most a mostani empirikus mérési bizonyítások, hogy tudományos jelleggel is lásd, hogy ezek nem olyan dolgok, hogy a vallás és a tudomány ennyire szétszedhető, vagy konkrétan az, hogy ha a társadalomban egy ennyire individuális, énközpontú emberek vannak, akkor az nem fog visszaütni. De igenis visszaüt, és már látjuk ezeket a társadalmi folyamatait, amikor az emberek valójában nincsenek egyensúlyban, és bizony érzelmi folyamatokat kikényszerítenek, vagy érzelmi állapotokat nem tudnak megélni a bántalmazó társadalmi közeg miatt, ami pont ennek köszönhető, hogy nincsen következménye annak, sem jogilag, sem társadalmilag, hogyha valaki önzően csak magával foglalkozik, viszont érzelmi folyamataiban, mentális folyamataiban ott lesz a hátrány. Ezért üresednek ki az emberek, ezért égnek ki az emberek, és bizony mentálisan ezért van ez a sok sérülés. De nézzük meg a bizonyítékokat, nézzük meg, hogy mit látunk, és nyomozzuk ki, hogy ebben az esetben ez az állítás valóban igaz-e. A híres ember esetében nézzük meg, hogy asztrológiailag bebizonyítható-e az, hogy a North Node és a True Lilith, tehát az érzelmi és a megvalósulási tengely együttállása, vagy 180 fokos együttállása tekintetében mely életesemények mutatkoznak meg. Végigmegyek 10 nemzetközileg teljesen más világból érkező híres ember tekintetében a képleten, és megnézzük azt, hogy akkor, amikor ő kitűnt ugye, a világ tekintetében, akkor van-e North Node, vagy True Lilith, esetleg vagy pedig 180 fokos együttállása. Mert ha igaz, és már nem véletlenszerűen láthatóak ezek az események, akkor el kell gondolkodni azon, hogy bizony, karma szempontjából, vallás szempontjából fontos irányt tartani, mert ezek az életesemények nem hit kérdése, hanem valóságosan, empirikusan megfigyelt folyamatok. És igenis jövőbeli jelleggel és visszamenőleges jelleggel is látható az, hogy az érzelmi ciklusok hogyan működnek. És itt egy nagyon fontos, és tényleg nagyon fontos kihangsúlyoznom, ha valakivel egy életesemény nem történik meg az európai társadalomban, akkor az nem mindig a személynek lesz a hibája, hanem a bántalmazó környezetének, amelyben bizonyos emberek tekintetében vannak, akik önzően kikényszerítik a folyamatokat, és szociálisan, jogilag szabad számukra ezeket a bántalmazásokat megtenni. El kell gondolkodni rajta. Valóban egy ilyen társadalomban akarunk élni, ahol az egyik ember bántalmazhatja az önzőségevel a másikat, és konkrétan nincsenek meg azok az érzelem kapcsolati folyamatok, amely nem csak vallási szinten láthatóak, hanem tudományos jelleggel is bebizonyíthatóak. Meddig fog ez még fajulni, amíg bebizonyításra kerül, hogy egyes emberek konkrétan bántalmazó jelleggel élnek vissza a hatalmukkal, és sem a társadalmunk, sem a szociális környezetünk, sem a vallási kultúránk, sőt, még a jogrendszerünk sem állítja meg ezeket az embereket, hanem szabad utat ad nekik, ráadásul még tapsolnak is nekik, hogy gratulálunk neked, tényleg el tudtad élni, büszkék vagyunk rád, és örülünk, hogy ezt teszed, és támogatunk téged abban, hogy ezeket a folyamatokat létrehozd. Nemzetközileg, szociális összefüggés tekintetében több viselkedési mintát vizsgálunk, tehát, hogy több környezeti tényező hatásában nézzük meg azt, hogy valóban tudtak-e érvényesülni ezekben a folyamatokban, vagy nem. Úgyhogy indul a nyomozás, ez még számomra is teljesen
fogalmam sincs, hogy mi lesz az eredmény, úgyhogy induljunk el. Többször jeleztem, hogy maga az érzelmi ciklus tengelye a True Lilith, illetve a True Éva tekintetében nem egy aktuális időpont van, amikor ez létrejön, hanem oszcilláló mozgásban, ugye ide-oda csangázik, vagy mászkál ugye ezekben a fokokban, ugye a hold mozgását lekövetve. Ezért ugye nem lehet azt mondani, hogy egy pontos időpont, de egy időszakaszt be lehet ugye határolni, és hogyha ehhez az időszakaszhoz valóban megegyezik az életesemény, akkor nekem nincs több mondani valóm te, és ha minden egyes folyamatban létrejönnek ezek az állapotok, akkor azért el kell gondolkodni azon, hogy ez nem véletlenszerű. És itt 9 éves időciklusokról van szó, tehát a nód tengely 18 éves ciklussal, az érzelmi tengely pedig 9 éves ciklussal működik, tehát azt sem mondhatom el, hogy hát ez egy véletlenszerűen matematikailag kimondható, hogy mivel, hogy oszcillál, ezért miért nem mondhatnám azt, hogy egy egész évet lefedve miért nem véletlenszerű ez a folyamat. Nem, azért, mert abban az évben történt, és mert ezek az időciklusok igenis kijelölik ugye ezt a szűk idősáv ablakot, és hogyha abban valóban történik egy életesemény, akkor bizony látható az, hogy a nód tengely és az érzelmi tengely tudományos alappal is előre tudja meghatározni ezeket az eseményeket. Gyűjtjük Oprah Winfreyvel, és nézzük meg, hogy az ő esetében mi van. A mesterséges intelligenciát akkor időpontok tekintetében 1984 Chicagói talk show indulása, I Am Chicago, 1986. szeptember 8 országos szindikáció, ekkor lesz a The Oprah Winfrey Show országos szintű jelenség. 1985 és 1986 átmeneti időszak, amikor a műsor nézettsége robbanásszerűen nő. Nézzük meg akkor most gyorsan a képletet, és nézzük meg, hogy mit látunk asztrológiailag, hogy egyáltalán az 1984 és 1986-os év szakaszban valóban látunk-e nód, illetve érzelmi tengely együttállást, és hogy mikorra tehető ez az időciklus, illetve mikorra jelezné elő ugye maga az asztrológiai képlet ezt a ciklust. Neki pontos születési időpontja van, de mint mondtam, True Lilith tekintetében napra bőven elegendő ugye ez az időpont, a sziderikus idő tekintetében a házhelyzetek azok, amik ilyenkor megmutatkoznak, és mivel neki pontos a képlete, ezért a házhelyzet, ahol most a nód, illetve a érzelmi tengely, tehát az emotion axis mutatja, illetve együttállásban mutatja a házhelyzetet, az nagy valószínűséggel megfelelő időpillanat, amikor ő ugye abban az életeseményben, házhelyzetben tudta létrehozni ugye a megfelelő folyamatait. Ugye itt nézzünk egy 1984-es idősávot. 1984 tekintetében itt a True Lilith értéke a halakban helyezkedik el, és a North Node az a 5-ös házban helyezkedik el, tehát hogy asztrológiai 1984 tekintetében nem tudok empirikusan mérni semmit se, tehát nem tudom azt mondani, hogy 1984-ben, amikor átvette ugye ezt a talk show-t Oprah, és még nem az ő nevén ment, akkor ez ugye bármit is jelentett volna az ő esetében, úgyhogy akkor haladjunk tovább az időintervallumban, lépjünk át az 1985-ös időszakra. Itt bizony 1985-ös időszakban, itt szeptember 5-ére rakta ezt az időpontot, itt már látunk ugye egy nód és egy érzelmi tengely együttállást, itt még a 4-es házban, tehát érzelmi biztonság tekintetében. Nézzük meg azt, hogyha elkezdjük léptetni ugye ezeket a folyamatokat 1986. szeptembere irányában, akkor mikor látjuk az érzelmi tengely együttállást, és mikortól már nem látjuk az érzelmi tengely együttállást. Már eleve egyébként ez egy nagyon fontos dolog, és azért mondjuk ki, hogy az 1985 és az 1986-hoz közeli időpontban akkor is ott van Oprah esetében a nód és az érzelmi tengelynek az együttállása, amikor ő sikeressé tudott válni ebben a környezetben, amiben van. Úgyhogy itt szerintem kipipálhatjuk ezt az időpontot, hogy láthatjuk, hogy ebben az esetben látunk ilyen összefüggést. Hogy még percre precízen, pontosan még ezeket az időpontokat nem lehet ugye beazonosítani, hát elnézést, ez egy kutatási fázis,
A hipotézisnek a megalapozásában keressük még a folyamatokat. És hogyha meglátjuk azt, hogy mind a 10 esetben ugyanúgy ott van, viszonylag hónapra behatároltan ez az időpont, akkor viszont a pontosabb kutatási információkat el kell indítani, és el kell gondolkodni azon, hogy a karma nem egy valótlan hitvilágbeli dolog, hanem ez létezik, és valóban ciklikusan megvan. És valóban az emberek életében ott van. Úgyhogy el kell kezdeni gondolkodni azon, hogy a vallás az most tudomány, nem tudomány, fontos-e az európai ember életében, és fontos-e megérteni azt, hogy nem tehet meg akármit, akármikor. Most is azt látom, hogy egy analógiás jelleggel ott van ebben az időintervallumban 1986 tekintetében. De menjünk tovább, mert ez még március, nem pedig a szeptemberi időintervallum. Nézzük meg, hogy ez egy előre látható folyamat, volt már az országos publikálás, vagy pedig már azért történt meg ez az országos szintű kitörés, mert volt egy alapja, és ez az alap igazából az volt, hogy amikor elkezdte önállóan a saját nevére alapozva ezt a talkshow-t, akkor onnantól kezdve már csak teret kellett hagyni a befektetőknek. Tehát igazából a valódi siker az ő esetében az 1985 tekintetében rakható, de ez már itt egy szubjektív torzítás, meg kell nézni az összes többi ember esetében is, hogy mennyire kell irányítani ezeket a folyamatokat, mert nem mindenkinek az a siker, hogy országos szinten elismerik. Lehet, hogy valakinek az a siker, hogy végre őt elismerik, és végre eléri azt a folyamatot, az érzelmi biztonságának folyamatát, erről is beszéltem a Keiron, az pedig Oprah esetében egy BAK 1-es házas tekintetében elismerik a rendszert, elismerik az ő fontosságát, és elismerik a struktúráját, elismerik a stabil hozzáállását. Tehát, amit láttunk első körben, hogy 1900, és majd mindjárt visszatérünk, 85 tekintetében a 4-es házban állt együtt a felszálló és a True Lilith értéke, azaz a Emotion Axis, illetve a Node, illetve a Node Axis tekintetében ekkor volt egy együttállás, de azért menjünk végig, mert hát kutatási jelleggel akkor látunk tisztán, ha valóban végignézzük az összes folyamatot. Lady Gagának a képlete, itt látunk az érzelmi tengelyt, illetve a Node tengely tekintetében egy viszonylag nagyon szoros egyébként egy-egy analógiában lévő folyamatot nézzük meg, hogy az ő esetében amikor a mesterséges intelligencia azt mondta, hogy befutott, abban az időintervallumban látunk-e bármilyen összefüggést. Amit láttunk, az áttörés 2008. 4. hó 08-án a Just Dance időszak első globális breakout hullám. Hát 2008. júni tekintetében látunk itt egy Node tengelyt a vízöntőben, és egy BAK tengelyt, viszonylag közel van egymáshoz. Hát akkor ez így nem lesz jó. Tehát, hogy vagy a mesterséges intelligencia nem tud jó időpontot adni, amikor ő valóban befutott, vagy valami gubanc van. Úgyhogy nézzük meg, hogy mikor áll együtt, és próbáljunk meg rákeresni erre az időpontra, és akkor kezdjük el mérlegelni, hogy a mesterséges intelligencia helytelen adatot adott, vagy pedig az asztrológia lesz egy bullshit ebben a helyzetben. 2009. júni tekintetében is. Nagyon izgalmas, én itt léptetem folyamatosan, te is nézed, és nézzük meg, hogy mely az az időpont. Ide Lady Gagához, ez szerintem kimaradt, úgyhogy bocsika érte, majd megpróbálom berakni, a lényege az, hogy ez az ábra majd maradjon. Tehát 2009. júli, szerintem júli. Jó, 2009. júlira rakjuk ezt az együttállást, és maga a házhelyzet, ahol történik, az a 8-as ház tekintetében történik meg az ő esetében, és akkor most fölmegyünk rá gyorsan a mesterséges intelligenciára, hogy ugyan biztos, hogy tavaszáról van szó. Írja, Lady Gaga esetében a 2009. júliusa nem egyetlen hivatalosan kiemelt fordulópont dátuma, hanem inkább a korai karrierjének globális felfutási szakasza. Az igazi siker számára ezt ő tudná meghatározni, viszont minden esetre látható, hogy
Ebben az esetben is a nód itt van. Tehát, hogy egy év átfedéssel, és ugyanúgy, ahogy amit az Opránál láttunk, egy év átfedés volt, itt is, ugye Lady Gaga esetében egy éves átfedést látunk. Na, 2-ből 2. Ha már 2-ből 2 kimondható, akkor az már egy egész jó alap, nem gondolod? Akkor már el kellene gondolkozni bizonyos folyamatokon, de nem így működik a mérés. Végig megyünk az összes többin, és meglátjuk, hogy mit tudunk valóban nyomozói jelleggel most elmondani. Jó, túl vagyunk az Amerikán, nézzük az Egyesült Királyságot. David Bowie. 1947-01-08 és az áttörés 1972. 7. hó 6-ára rakható, elvileg az esemény a Top of the Pops. Nem tudom. Nézzük meg? Fú, de fejbe verném. Több forrás szerint közölt idő. Direkt megadtam a mesterséges intelligenciának, hogy csak olyan híres emberek adatát adja meg, amelyeknek pontos és valóban validálható időpontjai van. Erre benyög egy ilyet, hogy több forrás szerint közölt. És ezért mondom azt, hogy a mesterséges intelligencia nagyon nem ad helyes információkat, és ilyenkor, amikor valaki tudományos jelleggel valóban a precizitásra törekszik, ilyenkor néha pálcát törne. Egy olyan eszköz fölött, ami azt állítja, hogy valóban megfelelő adatokat ad, de valójában halucinál, és magát, a kutatást, magát az emberi folyamatot, illetve magát a munkafolyamatot teszi tönkre, és teszi hiteltelenné. Ezért nem ajánlom a mesterséges intelligenciára való épített folyamatokat, mert egyszerűen ez a helyzet, kiadod kontrolláltan a folyamatokat, mégis halucinál, mégis kitölt, és számára nincsenek precíz, pontos adatok, amivel valóban megfelelő információt tud számodra adni. Úgyhogy nagyon óvatosan kell, jelzem egyébként itt a videóban, mindenkinek. De nézzük meg, hogy ebben az esetben látunk, és most, hogy már tudjuk ezt az információt, megnézzük, hogy mit látunk az ő esetében. Ha szerencsénk van, a születési időpontja helyes, de mint mondtam, napra pontosan elvileg ott kellene lennie, csak maximum a házhelyzete nem lesz ugye egyező ebben a tekintetben. Tehát nagy probléma nincsen ezzel kapcsolatban, főleg mert tudom, hogy mit okoz ebben a tekintetben, de azért jó lett volna, hogyha a mesterséges intelligencia pontos adatokat közöl, és valóban olyan adatokat ad, amit én kértem tőle. Tehát január 8 és 9 órára rakjuk rá, itt még azt sem mondja, hogy reggel vagy este, hát most ezen essünk át. 972-t mondta, menjünk gyorsan vissza 1972-re, mond. Na most nézzük, hol van az érzelmi tengely és a nót tengely. Itt is azt látjuk, hogy a Skorpióban van az érzelmi tengely, és a Bagban helyezkedik el a nót tengely. Hát ez körülbelül szintén egy egyéves eltérés lesz. Én ezt már most látom, de léptessük végig. 1973. júni. Most már konzisztensen ez a harmadik eset, amikor egy év eltolódás van tekintetében, tehát látod, tehát megint tapsoljunk, most már a harmadiknál tartunk, és a harmadik esetében egy év eltolódással látjuk az érzelmi tengely és a nót tengely együttállását. Na most erre mit mondjak? 10-ből 3-at vizsgáltam, és mind a 3-nál ugyan egy év eltolódással, de ott van a pont. Erre már nem tudod azt mondani, hogy ez véletlenszerű. Nem, még nem örülünk, még nem örül a kutató, még mindig minden egyes nézőpontot és bizonyítékot nyomozati anyagként végig visz. És ez az egésznek a lényege, hogy lásd te is, hogy itt nem empirikus, szubjektív mérésekről van szó, hanem valóban keresem az adatokat, és nyomozol velem, hogy lásd, hogy kiderült, hogy ez a karma, az vissza fog ütni. Ha valamit akarunk, ha valamit be akarunk bizonyítani, azért tennünk kell. És örömmel látom azt, hogy van egyezőség, és ez jó. Elton John, 1947, nézzünk egy natal chartot. És akkor ezek szerint egyébként a 9 óra nagy valószínűséggel megfeleltethető. De mint mondtam, hogy most házhelyzet tekintetében hova rakható, az lesz itt a kérdés, és itt most nem tudom, hogy az ő esetében ez a 12-es
Hát a 12-es és a 11-es ház környékén van passzolom, tehát most ezt most nézzük el egy picikét, jó? Engedjük el, majd ha egy picikét szorosabban kell ugye a hipotézist vizsgálni, akkor majd végig megyünk, hogy a házhelyzetek tekintetében is megvan az azonosság. Most egy picikét örüljünk annak, hogy az együttállás valóban itt is megmutatkozik. Jó, Elton John esetében az áttörést elvileg a mesterséges intelligencia 1978. hó 25-ére első amerikai koncert a Troubadour klubban. Remélem jól ejtettem. 70-es időskála kell. Hoppá, hoppá, hoppá! Nézd csak! Itt az érzelmi tengely, itt a nóttengely. 1970. júni. Közel van egymáshoz, még nincs együttállás, mindjárt majd vizsgáljuk, de közel van egymáshoz, és itt is van egy együttállás a nód és az érzelmi tengely között. Hát 4-ből 4, erre nem tudok mit mondani. Szerintem erre a tudomány sem tud mit mondani, és nagyon remélem, hogy a tudomány sem fog már erre mást mondani, mint hogy valid. Tehát ez inkább 1970. szeptember, október, itt most nincs egy éves eltolódás, tehát hogy itt majd akkor vizsgálni kell, hogy miért van bizonyos esetekben egy éves eltolódás, ebben az esetben meg miért nincs egy éves eltolódás, tehát körülbelül csak havi eltolódás van, és látjuk, de minden esetre az időpont tekintetében ez megáll, ez abszolút megáll, tehát hogy ebben a tekintetben itt van, 1970. október 2, illetve az előtte lévő időszakban, és amit mondott maga mesterséges intelligencia, az 1970. augusztus, igazából augusztus. Ez pontos? Nézzétek, augusztus 14-e. Én nem tudom, te erre mit gondolsz? Én azt tudom neked mondani, hogy 4-ből 4. Ezzel az Egyesült Királyságokkal készen vagyunk, és haladjunk tovább Franciaországba. Franciaország, Brigitte Bardot, 1934. 9. hó 28-án született. Mondtam, ha hírességekről van szó, én túl sok mindent nem fogok tudni neked mondani. Hát ez egy nem most született hölgy. Remélem az ő születési időpontja nem egy ilyen fiktív időpont, és valóban AA minősítést kap. Most nézzük az Astrotém oldalán, mert az Astrotém oldal ad erről nagyon fontos információt. That I come from the state or from the family, bird. Jó, tehát elvileg a család adta a születési időpontot, hát reméljük, hogy akkor ez így helyesen meg is áll. Gyorsan állítsuk fel a képletet. De sok mindent kell itt megoldani. Remélem mindent majd be is tudok mutatni nektek, és a megfelelő helyre be is tudom csekkolni, mert néha vannak itt ilyen nem jó képlet ugye látszódik, de már úgy vagyok vele, hogy annyi minden látszódik, és kell nekem itt kézben tartani, úgyhogy bocs, ilyen félrecsúszások vannak. A lényeg az, hogy ami a videóban elhangzik, ahhoz valamikor lesz egy asztrológiai radix képlet is feltüntetve. Most igyekszem valóban a megfelelő szöveghez a megfelelő képletet berakni. Jó, de nem ígérek semmit. Meg az időpontot, amit vizsgálnunk kell az ő esetében. 1956. 11.28 esemény az And Good Created Woman nemzetközi sikere. Ha te tudod, akkor jobb vagy. Én nem tudom, de most asztrológiailag vizsgáljunk, és nézzük meg, hogy az 5. helyzet esetében mi lesz. Nyomozzunk, nézzük meg, hogy valóban látunk-e nód és érzelmi tengely együttállást egy éves időintervallumban, mert most meghatároztuk, még a hipotézist rakjuk. De ha ott van, és 5-ből 5 válveregetést jelent mindenféleképpen, én úgy gondolom, hopp, látod? Látod, amit én is látok? 1956. június 25-e érzelmi tengely a Bakban, és a nód tengely itt van a Nyilasban, ez is nagyon közel van egymáshoz. Látod? Hogy konkrétan akkor ismerték meg, és akkor találták fel, és mivel az egyes házba kerül, ugye maga az analógia, hát így most nagyon nem mindegy, hogy
az ő esetében történt, vagy egy szervezet esetében történt, de ez már itt szubjektív torzítás. A lényege az, hogy látod, hogy idősávban mégis bele tudunk esni, és közeli állapotban van a nód és az érzelmi tengely tekintetében. Úgy gondolom, hogy azért ez már mutat valamit, jó? Én nem azt mondom, hogy a hipotézis egyértelműen igazolva lett, de azért ezek nem véletlen dolgok, ezek nem úgy vannak, hogy én most bármit is mondok, hanem most ellenőrzünk és nyomozunk, hogy ez nem véletlenszerű. De haladjunk tovább. Szerintem izgalmas, és meglátjuk, hogy végigköveted-e. Mert hogyha neked is izgalmas, és azt tudod mondani, hogy itt ez már nem véletlen, és valóban láthatjuk, akkor kérlek támogass egy lájkkal, kérlek egy hozzászólással, vagy megosztással, hogy minél több ember lássa, hogy a karma az nem véletlen. Ezek a folyamatok tudományos jelleggel is bizonyíthatóak, és hogyha végre elindul egy szakmai minimum itt Magyarországon, mert máshol mondjuk nemzetközi szinten nem akarják ezt elindítani, legalább itt Magyarországon induljon el, mert én nagyon szívesen támogatom, és mint látjátok, a tudásommal közzétezem ezeket az információkat, hogy ne az legyen, hogy az európai társadalomnak meg kell fizetnie azért, amit tesz. Ez nem csak az én érdekem, ez mindenki érdeke. Mindenki érdeke, hogy lássa azt, hogy ezek a folyamatok igenis ott vannak, és hogyha valaki nem hisz benne, ez nem feltétlen karma vagy sors kérdése, hanem ez tudományosan úgy néz ki, hogy bizonyító jelleggel is el tud indulni, és kutatási jelleggel persze empirikusan még mindig mérni kell, és viselkedéstudományi szempontból vizsgálni kell, hogy valóban a szociális környezet, a populációs rétegben létrejövő folyamatok milyen százalékkal, milyen aránnyal, és nem ismeretlen emberek esetében is milyen megnyilvánulással és rátával jönnek létre. De látod az izgatottságot, igen, nem véletlen. 20 éve foglalkozom vele, és ebben a kutatási anyagban 6 év van benne. Én úgy voltam vele, hogy teljes mértékben most már elengedem, mert nem akarok ezzel foglalkozni, de látod, egyszerűen nem tudom elengedni. Láthatod te is 5-ből 5. Nem lehet, nem engedhetem el. Catherine Deneuve, jó? Tehát utána néztem, Catherine Deneuve, nézzük meg, elnézést kérek, francia név, nekem kimondhatatlan. Csak számomra nehéz, másnak biztos nem, én ezt elfogadom, vannak dolgok, amiket én sem tudok, de az asztrológia azt hiszem szívvel, lélekkel, és ezek megvannak, jó? Tehát, hogy ezt a hibát talán egy picikét el lehet engedni nekem, hogy valamit nem tudok jól kifejezni, vagy van ez a kommunikációs problémám, tehát, hogy látod, hogy néha a beszédem hibás, nem véletlen, tehát, hogy megvannak az okai ennek, hogy a neurobiológiai folyamatok miért úgy zajlanak, ahogy bizonyos idegpályák miért úgy működnek, ahogy a kommunikáció tekintetében ez hogy nyilvánul meg, stb. Igen, ennek ilyen folyamatai vannak. És igen, ezek mérhetőek, jó? De Catherine Deneuve tekintetében 1943. 10.22, 13.40-es születési időpont, és az áttörés 1964. 4. hó 19-én The Umbrellas of Cherbourg bemutatója. Jó, nézzük meg, hogy az ő esetében mit látunk. Hogyha 6-ból 6 lesz, akkor és látod? A 12-es házban a leszállót és a érzelmi tengelyt. 1964. október. Hatból 6. Hat év. És figyeld meg, hogy még ezek után sem fogják tudományosan lehet elfogadni. De az is lehet, hogy el fogják végre fogadni. Mert ezt nem lehet figyelmen kívül hagyni. Én úgy gondolom, hogy ezt már nem lehet figyelmen kívül hagyni.
De nézzük meg, 1964. október 25-öt látunk, és ugye az időpont a mesterséges intelligenciával 1964. 4. hó 19-e. Most, hogyha visszatérünk 4. hóra, április hónapra, ugyanígy itt van, ugye a folyamat 1964 áprilisában is, de nézzük meg, hogy mennyire áll szét, tehát, hogy itt azt látjuk, hogy 64 februárjában is már tudnak együtt állni a folyamatok, és talán 1964 decemberben van a legpontosabban, és itt billen át a folyamat 1965 januárjában. Már túlságosan át is billen a folyamat. Hogy az év tekintetében az egyéves időciklust, hogyha nézem, akkor ez ott van. Tehát, hogy az ott van. India területére fogunk menni. Amitabh Bachchan, remélem jól ejtem a nevét, elnézést, hogyha nem. 1942. 10. hó 11-én született. Viszont ennyi mesterséges intelligencia ilyenkor, tehát egy D minősítést kap, tehát hogy ennyire nem tudja, hogy mit kellene adni. Én abszolút tényleg egy AA minősítésű folyamatot kértem, nem tudok ezzel mit csinálni. Jó, de attól függetlenül nem fogom kirakni, csak a házhelyzet tekintetében nem lesz majd látható. Magát az életeseményt nem befolyásolja, csak mint mondtam, a házhelyzet fog változni ebben a tekintetben. Illetve, ahogy vizsgáltad, ugye, vagy láthattad az eddigi tudományos, az unalmas tudományos értekezletek, ha végignézted, akkor ott láthattad ugye a 15 fokbeli különbséget egy napon belül, és ugye ebben a rátában kell keresni ezeket a folyamatokat, stb. Jó, tehát, hogy egy ilyen csúszási sávban dolgozik ugye az asztrológia, és én ennek a tudatában keresem ugye ezeket a folyamatokat. Éves szinten vagy havi szinten látjuk ezt az egyezőséget, akkor ez belefér abszolút, és majd meg kell vizsgálni, hogy mi okozza az eltérést, de mint mondtam, én már most előre mondom, hogy az én környezet, kölcsönhatás tekintetében, hogy valaki mikor válik híressé, az nem csak tőle függ, hanem a környezettől is. Jó, tehát az, hogy ő a belső folyamatait megteszi, és valóban ugye megtesz annak érdekében mindent, hogy érvényesülni tudjon, az egy dolog, de hogyha egy nagyon bántalmazó környezetben van, az bizony befolyásolni fogja ugye ezeknek az érési folyamatoknak a beérését, vagy a megnyilvánulását a társadalmi környezetben, és meg kell majd vizsgálni azt, hogy nem híres emberek tekintetében is vannak-e ilyen időintervallumok, vagy pedig nincsenek, vagy ezek csak a híres emberek tekintetében tudnak megnyilvánulni, amikor egyértelműen kimondható, hogy a társadalom be tudta fogadni ugye ezt az állapotot, és nem minden ember esetében tud ez létrejönni, mert egyszerűen nem tudja úgy érvényesíteni magát, nincsenek meg azok az érzelmi folyamatok, amelyekre ugye a környezet megfelelően tud reagálni. Jó, de ezt majd még vizsgálni kell, ez a kutatási anyagnak a része. Én már abban boldog vagyok, hogy konkrétan ezt így közzé tudom tenni, és azt tudom mondani, hogy empirikusan valóban mérhetőek ezek a folyamatok, még nem pontosan, de maga a hipotézis, az, hogy a true Éva, az a true, az az érzelmi tengelynek a része, és valóban fontos pontja, azért az már nem semmi. Én úgy gondolom, hogy egy teljesen új fogalom került be az asztrológiai rendszerbe, és ez a teljesen új fogalom átkeretezi teljesen az asztrológiát, megmutatja a tudományos jellegét, és fent tudja tartani a szimbolikus vallási jellegét, és az egyik oldalt segít abban, hogy a szociális érzelmi kapcsolatainkat a helyén tudjuk kezelni, mert hogy ez valóban egy ciklikus folyamatban tud ismétlődni, de ugyanakkor tudományosan is itt van az empirikus méréseknek a mérései, és tudományosan is elfogadhatjuk, hogy ez a ciklikusság megvan az ember életében, és hogy milyen következményei, milyen viselkedési mintái vannak, én úgy gondolom, hogy ez a jövő kutatási területe tud lenni, ha valóban a tudomány, ha valóban a társadalom be tudja
fogadni ezt az irányt, és mivel tudományos jelleggel történik ez a folyamat, tisztázni kell, hogy mi a vallás az asztrológiából, és mi nem a vallás az asztrológiából, mi az, amit lehet viselkedéstudományilag mérni asztrológiailag, és mi az, amit nem lehet viselkedési minta tekintetében, vagy populációs réteg tekintetében mérni asztrológiailag. De ez még mindig egy nagyon jó önreflexiós eszköz, mert segít abban, hogy az ember egyensúlyban legyen, hogy a viselkedési mintáit be tudja azonosítani, és lássa azt, hogy mi vár rá, és mit kellene létrehoznia az életében. Azért ezek nem rossz dolgok. Én úgy gondolom, hogy azért ez, hogyha valaki ennek a tudatában van, és tisztában van vele, és alkalmazza, nagy előnyt jelenthet az életében. Jöhet a 7-es. Ez már majdnem 70%-os lesz. Ez már majdnem 70%-os, de nézzük meg. Tehát 1942. 10. hó 11-e, 1973. júli 25. Látod? Jó. Hogy halad a nyomozás, szerinted? Izgalmas? 7-ből 7. 1973. 7. hó 27, amit itt nézek, 1973. júni 25, de ezen az egy hónapon nem múlik szerintem, ugyanúgy. Ott van viszonylag, de együttállás nincs. Nézzük meg. 1973. júli 17, júli 27-et kellene egyébként. Hát júli 27-én épp nincs együttállás, de júli 25-én igen, és itt most napra pontosan látjuk ezeket a folyamatokat, tehát, hogy az 5-ös házban, ha elvileg ez számít is, és pontos az időintervallum, 7-ből 7. Pipa. Nézzük a következőt. 8 tekintetében hogyan haladhatunk. Shah Rukh Khan, nem tudom ő kicsoda, elnézést kérek. 1965. 11. hó 2-án született. Elvileg ez egy álminősítésű időpont. 1965. november 2-án született reggel 6:25-kor. Látjuk az ideit, és nézzük meg azt, hogy mikor lesz a fontos időpont az ő esetében. 1995. 10. hó 20, Dilwale Dulhaniale Jayenge premierje, tehát hogy ő is valami filmszínész lehet. Hopp, túlléptünk. Hoppá, november, október, hát 10. hó 20, ez most 25-e van beállítva, de látod a nód tengelyt és a emotional axis-nek a pillanatait? Nézzük meg a pontos időintervallumot. 95 utáni időintervallum, megint ugyanezt halljuk. Shah Rukh Khan esetében az 1994. augusztus nem egyetlen konkrét premier dátum, hanem inkább egy karrier felfutási időszak része. Mi történt 1994-ben, különösen augusztus körül? Nemzetközi áttörés előszobája. 1993 és 1994-ben Shah Rukh Khan már több nagy bollywoodi filmben sikeres volt, 1994-re már A-kategóriás indiai sztár lett. 1994. augusztus konkrét helyzet, ebben a hónapban nincs egyetlen minden forrás által kiemelt globális breakout day, inkább folyamatos filmforgatások, médiajelentés. A valódi globális áttörés közelebb 1995. október, ez az, ami nemzetközi ikon státuszt megalapozza. Lesz mit itt kutatni, én úgy gondolom, 8-ból 8.
és mint mondtam, éves időintervallumban, hogyha ezek a folyamatok 9 éves ciklusban ismétlődnek, tehát az egyik oldal 18, a másik meg 9 éves időciklusban, és éves ciklusban azért ezt így fel lehet állítani, az nem véletlen. Az nem a véletlen műve. Dél-Amerika következik, Pelé képletét nézzük meg. Pelé születési ideje 1940. 10. hó 23 és 1958. 6. hó 29-ére rakják azt az eseményt a világbajnoki döntő Svédország, Brazília esetében. Nézzük meg, hogy ebben az esetben mit látunk. Izgalmas a foci rajongóknak. Nekem most már kezd borzolni, hogy most már a 9-nél tartunk. Hú, hát Pelének nincs is ismert születési időpontja, hát könyörgöm, ne már! Éppen senki nem dolgozta fel. De akkor honnan tudjuk az időpontját? Tehát, hogy ezt honnan nyerte ki a mesterséges intelligencia? Könyörgöm. És annyira félrevezető, hogy ez nem. Jó, nézzük hivatalos adatok tekintetében 1940. október 23-án született. Nézzük meg az ő születési időpontját. Fog minket a mesterséges intelligencia hátráltatni abba, hogy fals és fék adatokat ad nekünk. Tehát, hogy nem, 1940. október 23 elvileg 3 órát, de hogy ezt honnan és kitől, te látod? Én látom. 1958. júni 25-e, de nézzük a dátumot, 1958. 6. hó 29, 6. hó, akkor pár nappal arrébb. Tálást, ahogy nézted, az 25-én történt meg. Hogy mely házban, azt passzolom, mert nem pontos a születési ideje, de 1958. júni 25-e. Mit gondolsz? Azért ez durva, nem? Szerintem ez már durva. 9-ből 9-nél tartunk. Nézzük Shakirát, akkor 1972. február 2-a. Felállítunk egy tranzitot, elindítjuk a videót. 95, szurkoljatok, 95 tekintetében, ajajaj, bajban vagyunk, nem látom, de ott van. 95, 10. hó 6, itt júnit látunk, menjünk át hónapba. Leszálló, itt a nóttengely, itt meg az érzelmi tengely. 94. július. Jó, nézzük meg a mesterséges intelligenciát. 94. augusztusában Shakirával mi történt. Szóval ennyi lett volna a nyomozás. Én úgy gondolom, hogy 100%-os sikert arattam ezzel kapcsolatban. Tovább lehetne finomítani, de úgy vagyok vele, hogy nekem ennyi elég. Én már várom a validációt, várom a megbeszéléseket, és várom a folyamatok elindítását. Ha ennyi nem elég a társadalomnak, ha ennyi nem elég az embereknek, akkor minek rakjak bele még több erőt és erőfeszítést. Nem fog változni a folyamat ugyanúgy. Szimbolikusan torzítani fognak az asztrológusok, az emberek ugyanúgy azokat az embereket fogják követni, akik spirituálisan menő trendet tudnak felállítani. Én nem tudok menő trendet felállítani, mert a tudomány senkinek sem a kedvenc folyamata, nem szeretik végig unalmasan hallgatni azt, hogy figyelj, és akkor itt van egy matematikai pont, stb. Szóval, ha úgy gondolod, hogy érdemes lenne ezt támogatni, akkor kérlek lájkolj, kérlek írj kommentet, és kérlek oszd meg a videót annak érdekében, hogy minél több emberhez eljuthasson, hogy itt
Ez nem csak vallás. Az asztrológia nem csak vallás, hanem tudomány is. És hogyha követjük ezeket a folyamatokat, akkor segítünk abban, hogy társadalmi és szociális szinten is a helyünkön legyünk, és a karmánk tekintetében ne az legyen, hogy önzően kihasználjuk a folyamatokat, hanem hogy valóban azokban az életeseményekben legyünk, amikben ott a helyünk. Jó irányt fog tudni elindítani. Úgyhogy arra kérlek, nézd meg a te esetedben, az Asztrozék oldalon ingyenesen megteheted, elkezded vizsgálni ezeket az időpontokat előtte-utána, és nézd meg, hogy a te esetedben mikorra tehető a nód tengely és az emotional axis, azaz az érzelmi tengelynek az együttállása. És mik lesznek az idősávok, időintervallumok, amikor a te esetedben nézni kell azt, hogy hogyan fogsz tudni kiugrani, és hogyha nem tudsz kiugrani, a társadalom milyen bántalmazó viselkedési miatt nem tudsz kiugrani. Mert hogy ilyen is van. Köszönöm szépen a figyelmedet, köszönöm a támogatásodat, és igyekszem jelentkezni, ha bár nem ígérek semmit, hanem azért eléggé fáradok már én is, de mint látod, megteszem, mert amit teszek, ott látom, hogy ez nem csupán véletlen, és fontos, hogy minél több ember megismerje az asztrológia valóban tudományos jellegét, és valóban szimbolikus hitrendszerét, aminek következtében az emberek egyensúlyra képesek találni. A lelket mentálisan támogatjuk, érzelmi kapcsolatokban is, nem pedig csak önazonosságban. Köszönöm szépen a figyelmet, találkozunk majd egy következő alkalommal is. Szia!